side up, up. Hide the side that gets blue. Life's too short to worry. A főszerepben Ronnie Barker, Bodrogi Gyula. Bemutatjuk a Clarence című filmet. Írta Bob Ferris. Jane Travers szerepében Josephine Tewson, Hacser Józsa. Mulatságos alak ez a Clarence, vaksi akár egy denevér, és a legesetlenebb ember, akit valaha is ismertem. Akkor találkoztunk, amikor a régi helyemről elköltöztette az úrnőmet. Azonnal megnyerte a szívemet, beszámoltam neki a váratlan örökségemről, a nagynénikém vidéki házáról. Némi tanakodás után úgy döntöttünk, hogy leköltözünk ide. Természetesen a ház nincs a legjobb állapotban, de majd el leszünk valahogy. Clarence megkérte a kezem, de én azt mondtam, éljünk próbaházasságban, különálló szobában. Sajnos a körülmények közjátéka folytán ez a próbaidő rövidebb lett, mint vártam. Mondja, hozzám jön feleségül, igen vagy nem? Igen. Akkor jó, mert a hálószobájában épp most szakadt be a padló. Júj! Travers, én még mindig hallom azt az egeret. Én vagyok az maga süket. Nem is vettem észre, hogy ott van lenn. Talán elvesztett valamit? Nem, megvetettem még egy ágyat. Ó, minek? Látogatókat várunk. Maga fog itt aludni. Tessék? De hiszen azt mondta, hogy össze fogunk házasodni. Igen, tudom, hogy mit mondtam, és tudom, hogy maga mit gondolt. Úgy gondolta, hogy egy ágyban fogunk aludni. De én más véleményem vagyok. Nem hiszek az elsietett dolgokban. Nem kell semmit esztelenül elkapkodni. Jól van maga a főnök. Ugye, megérti, vagy nem, Clarence? De, kapkodás lenne, igen. Különben is maga az asszony, és úgyis minden az asszonytól függ. Igen, úgy értem, rájöhetett, hogyan éreztem maga iránt, amikor találkoztunk. Magányos voltam, jószerivel az voltam egész életemben. És akkor váratlanul találkoztam vele. Ő is magányos volt. Öregebb nálam, egy kis rigolyás, de kedves. Persze, hogy elragadott a hív, ez csak természetes. De aztán megállt parancsoltam magamnak. Ne ugorj bele egy házasságba anélkül, hogy alaposan kiismernéd. Ó, már egy másikat is áttejtett, mi? Ostoba véhülye, és most engem szemelt ki. Én eddig magáról beszéltem. Rólam? Igen. Már értem, hogy én rigolyás vagyok. Igen, egy kicsit. Rajta például miben? Például a házban is folyton sapkában jár. Igen, ennek megvan az oka, elárulom miért, mert ha leveszem, az életben nem találom meg többet, ezért. De néha mégiscsak le kéne vennie. Nem vakarom a fejem. Csak azt nem mondja nekem, hogy ebben is alszik. De, persze nem a fejemre húzva. Bedugom a trikóm alá. Trikó, jaj, nekem. Látom, egy sereg dolgot kell még megtanítanom magának. Őszintén remélem. Na, viselkedjék. Ágyban nem szokás atlétát hordani. Nincs más, amit felvehetnék. Ha jobban belegondolok, nekem sincs. Nem volt időm hálóinget válogatni. Na mindegy, éjszakára megteszi a fehér nemű is. Majd reggel keresek valamit. Akkor mi most lefekszünk, ugye? Igen, én teljesen kivagyok merülve. Igen, figyeljen csak, én most kimegyek levetkőzni, amíg maga bebújik az ágyba. Igen. Aztán elfújja a gyertyát, és kiabál, hogy kész vagyok. Minden úgy lesz, hogy maga akarja. Mondja csak, ugye nem horkol? Honnan a fenéből tudjam? Miért maga horkol? Fogalmam sincs róla. Na tessék, még ezt se tudja. Viszont holnap reggel mind a ketten tudni fogjuk. Igen, ez igaz. Gyerekkoromban motyogtam álmomban, lehet, hogy még most is. Motyogott? Igen, motyogtam. Na és mi van abban? Motyogtam. Na is. Halkan motyogok, úgyhogy remélem nem ébredek fel rá. Nem, egy percig sem aggódom. Aludjon csak. Nem volt sose semmi bajom az alvással. Elég, ha a fejem a párnához ér. Van egy rossz hírem, nincs párnája. Akkor amit a fejem a padlódeszkához ér. Ha, ha, ha.
vagyok. Ágyban van? Igen, meleg puha fészek. Jó éjszakát! Jó éjszakát! Aludjon jó! Maga is! Isten áldja! Mit kisik? Nagyon tetszelem nekem. Hozzám jössz feleségül? Imádni való vagy, igen. Biztosan boldogok lennénk együtt. Ott élnénk abban a vidéki kis házban. Gondodat viselhetnél. Csak vesztegetem a tehetségem. Jól aludt? Elárulná, mi az ördögöt keres maga itt? Nem tudom, nem tudom. Éjjel fölkeltem, hogy kimenjek a budiba. Aztán önkéntelenül ide fekhettem vissza. Akkor menjen szépen vissza, a helyére. Ahogy gondolja. Nem, egy pillanat. Mégis mi van magán? Csak egy ing. Akkor maradjon ott, ahol van, és ne merjen átjönni az én oldalamra. Remélem, ebből nem akar rendszert csinálni. Hát azt én is remélem. Nem nagy öröm éjjel a kertben a budit keresni. Fel kellett kelnem a sötétbe tapogatódva összezedni a holmimat, fölöltözni és kibotorkálni a kert végébe, úgyhogy egy rossz szót se akarok hallani. Nem, igaza van, sajnálom. Nem lehetett könnyű dolga. Pláne, hogy fordítva vettem fel a nadrágomat. Istenem, remélem felemelte az ülőkét. Először a tyúk ketrec tetejét emeltem föl. Még szerencse, hogy nem voltak benne csirkék. Mert azok minden vadkot megcsipkednek. Ne vessen, csak nyugodtan kis lány. Nem bírnám megállni. Jóval, fölkelhetni és főzhetne egy teát. Jó, nem. Nem kelhetek fel maga előtt, nem vagyok úgy öltözve. De ha én nem kelhetek fel maga előtt, maga nem kelhet fel előttem, akkor egész nap ágyban maradunk. Ez úgy tűnik. Nem baj, gyere! Maradjon, ahol van! Megvan! Így. Mi? Ezzel megoldottuk a helyzetet, majd visszakapja, ha hozom a teját. Na hát, milyen érdekes, szemüveg nélkül sokkal tisztábban látok. Maga ronda, hazug disznó. Azonnal mondja meg, hányat mutatok. Nem tudom, de azért sejtem. Az ember. Azért jó megfuttattam, nem igaz? Azt az egyet meg kell hagyni, hogy jól főz, legalábbis rántott át, a többit még nem tudom. Rengeteg dolgot még nem tud rólam. A gőzgombócomat se kóstolta még soha. De nem is muszáj, ugye? Na, ne legyen ilyen mocsok. Miért van az, hogy a férfiak mind mocskok? Ez annak tudható be, hogy a nőknek viszont tiszták a gondolataik, tudja miért, mert folyton cserélgetik őket. Istenem, hol olvasta ezt, egy viclapban? Viclapban nem, én sose olvasok olyat. Egy képregényben volt. Vagy ott, vagy a Financial Times-ban. Emlékszem, csomagolás közben történt, és a Times-nak vannak olyan jó nagy lepedőnyi lapjai. Ott volt. Sajnálom, de csak sűrített tejünk van. A tej, amit magunkkal hoztunk, már elfogyott. Ma be kell mennem a faluba vásárolni.
Megpróbálom megtudni, jár-e teljes ember a környéken. Á, kutya se jár erre, annyira a világ végén vagyunk, vegye észre. Nekünk nincs messze, mert itt lakunk, de másoknak igen. Van egy ötletem. Egy olyan barátságos képű tehén legel odakinn a mezőn, oda megyek és megfejem. Egész biztos, hogy tehén. Mert ha egy bikát kezd el fejni, megnézheti magát. Azért még meg tudom különböztetni őket. Ne felejts el, hogy a szünidőmet mindig itt töltöttem. Figyeljen csak, magát is megtaníthatom fejni, ha akarja. Nem, ez nem okoz nekem örömet, bár szerintem a tehénnek sem. Csak gondoljon bele, ott áll békésen a mező közepén, és egyszerre odaugrik valaki, és elkezdi húzogatni. Ők ehhez hozzá vannak szokva. Uh-huh. Clarence, hadd tanítsa meg, jó? Kérem. Ó, milyen kedvesen tud kérlelni. És mit kapok, ha beleegyezem, mi? Egy igazi baráti hátbavágást. Hát egy tehéntől többre nem számíthatok. Oda benn van? Igen, mi be akar jönni? Nem, köszönöm. Bemegyek a faluba körülnézni, hogy milyen boltok vannak. Jó van, én itt leszek akkor is, amikor visszajön. Csak nem újságot olvas oda benn. De igen, csak elég nehéz, mert így fölvágva nehéz a cikkeket összerakni. Igazán szemre való fiúcska vagy. Na nézzenek oda, a régi poros sisakom. Úristen, na, ezt feltétlen kiteszem valahová, és ezt a képet is fellógatom. Merre van a szerszámos ládám? Már megint magadba beszélsz, Clarence. Egyszer meghallja valaki, és akkor mi lesz veled? Hm? Mással beszélgethetsz, az nem baj. Na, lássuk csak, hol van egy üres fal. Na, nem. Aha, ott van. Az jó lesz. Itt is rendet csinálni egy kicsit. Hogy besötétedett az előbb? Ez anyád, de nehéz darab volt. A fene ebbe a darázsba. Pont itt kellett megcsípnie. Hűha, egy mély volt. Akkor benne van a fullánkja. Muszáj megnéznem. Na, ez is pont most nem találja a kulcsát. A minden itt defris volt. Hé, épp jókor jött egy mély vagy egy darázs, most csípett felé kell, lenne szíves megnézni. Gyorsan ki kellene húzni a fulánkot. Megálljon, azt hiszem összetéveszt valakivel. Ó, bocsásson, meg egy másik hölgynek néztem, elnézést. Bízunk benne, hogy csak darázs volt. Épp bútorokat pakoltam a nappaliban, amikor megcsípett. Kegyetlenül fáj, ha pont ott csípik meg. Kegyedet csípték már meg ott. A nappaliban? Nem még sok. Na mindegy, lassan csak jobb lesz. Megláttam a teherautót. Igen. Gondolom, ön az a bútorszállító. Igen, persze, igen.
És merre van a ház úrnője? A hölgy éppen elment. És itt hagyta magát egyedül? Hát persze, együtt élünk. Már megbocsásson, uram. Tudja, mi úgy vagyunk együtt, ahogy férfi és nő szokott együtt lenni. Szóval házasok, miért nem ezzel kezdtem? Nem hiszem, hogy megértett. Ugyan, de nem vagyok én olyan buta. És most érjünk a lényegre. Hajlandó az egyik szobából a másikba költöztetni? 10 shillinget fizetnék érte. Ha? Az én hatalmas sifonéromról van szó. Na ne túlozza. A férjem nem boldogul vele egyedül, egy másik életerős férfi kell hozzá. Kegyed a legmegfelelőbb helyre jött. Én olyan masszív vagyok, akár a beton. Fogja meg ezeket a combot. Nem, köszönöm, inkább nem. Nos, tehát hajlandó engem az otthonomban megtámogatni? Egy ilyen kérés nem utasíthatok vissza. Tudja, az ebédlőbe szeretném. Ahol kegyednek tetszik, azt jön, nekem igazán mindegy. Akkor legyen mondjuk holnap reggel. A lelkész lakban. Kegyed viseli gondját a lelkésznek? Természetesen nem. Én a felesége vagyok. A lelkész úr is itt van. Jó reggelt, Vikár is. Itt a neje ő nagysága. Milyen jól áll önnek a fekete. Én vagyok az maga, Vaksi majom. A lelkész úr felesége átjött vizitbe. Jó reggelt. Jó reggelt. Tehát akkor holnap reggel. Mit keresett itt? Mit akar tőlünk? Ajánlatot tett nekem. Mégis, miféle ajánlatot? Nem tudom pontosan. Mi az a sifonér? Hát az olyan nagy fiókos dolog. Igen, én is ettől féltem. Tulajdonképpen olyan, mint egy nagy komód. Akkor már értem, azt akarja, hogy vigyem át az ebédlőbe. Ez pompás. Az első itteni megbízásom. Igen. És mikor kell oda mennie? Nem rossz kezdetnek. Remek. Holnap reggel. Majd átviszem a teherautóval. Én is tudok vezetni, 20 évig jól elvezettem egyedül. Tudom, de itt az ideje, hogy végre abba hagyja. Miért? Mert azt hiszem, a látása már nem a régi. Badar veszély, egész életemben mindenki ezt mondta nekem. Maga tette fel ezt a képet? Igen, ugye szép, szerete van a naplementét. Ennek a hátulja van elől. Biztosan a húzat fordított át. Vegye tudomásul, hogy ugyanolyan jól látok, mint ez a férfi. Hát, ha maga mondja. Mindegy, akkor is én viszem át. Hiába vitatkozik, mert látni akarom a paplakot. If I had a talking picture of you, I would run it every time I felt blue. I would sit there in the gloom of my lonely little room. And applaud each time you whisper, I love you, on the screen the moment you came in view. We would talk the whole thing over, we too, I would give 10 shows a day. Fáradjanak be! Megasszonyom. Úgy. Nem, még följebb, még följebb. Jaj. Úgy. Ne. Vigyázzon. Igen. Jaj, mit vétettem? Nem megmondtam, hogy feljebb, asszonyom. Mi? Meg magának áll följebb. Kegyednek állt volna följebb. De ha mondom, hogy kegyed tolta volna följebb. Igen, belézettük a helyzetet. Én rá vagyok. Jaj. Én nem tehetek róla. Gyerünk, hát egyen már. Talán nem ízlik a főztem? De nagyon finom. Akkor egyen is, ne lógassa az orrát tovább. Igazán jósult el ez a mai nap. Hát persze, 10 búznyákot kaptam a munkáért. 7-6-at kiadtam az üvegre, 2-be került a gitta, szögekről nem szólva, számoljon, mennyi maradt. Alaposan megdolgoztam ezért a semmiért. Én nem erről beszélek, Lerenc. Ez már jobb alszerencse volt. Arra céloztam, milyen szerencse, hogy a lelkésznél felfogadott szobalánynak. Azt hiszem, annak köszönhetem, hogy olyan gyorsan eltakarítottam, amit maga... Szóval a romokat.
Ezért kaptam meg az állást. Igen, de csak egy feltétellel, ha én oda soha többé be nem teszem a lábam. Később majd biztos megenyhül. Maradjon inkább csak fagyos. Úgy értem, megváltozik a véleménye, ha elmondom neki, hogy maga milyen rendes ember. Az vagyok. És kedves is. Mikor házasodunk össze végre, és élünk úgy, mint férj és feleség? Ennyire fontos magának a házasság? Nézze, tulajdonképpen nem a házasság, hanem ami vele jár. Ami vele jár? Igen, itt vesz járj. Megmondtam már, hogy erről szó sem lehet, amíg össze nem esketnek minket. Sejtettem, hogy ide fogunk kiukadni. De figyelmeztetem, nem várok a végtelenségig. Úgy beszél, mintha még soha nem. Szóval nem lett volna nővel. Eltalálta. Tessék. Már alig emlékszem. Tavaly egy augusztusi vasárnap történt lenn a rakparton. Jókor a lány volt. Nagyon köszönöm, de a szennyes részletekre nem vagyok kíváncsi. Ilyen párnázott volt az a rakpart. Akar még? Szívesen adok, csak szóljon. Vicces, de ő is ezt mondta. Javíthatatlan egy ördög maga. Igen, az vagyok. Na és? Inkább leforrázni kellene, mint bátorítani. Mi a baj? Az az átkozott darás csípés. Ez a dög bútorpakolás közben csípett meg. Megtalálja szétkenődve a széken. Jaj, Istenem, hát mit csinált már megint? Ezt a szék alatt találtam, viszont nem volt benne ülés. Megérdemeltem. Fel kellett volna akasztanom azon módon, hogy a kezembe akadt. Ez az én régi poros sisakom, amely a hadizsákványféle. A hősi múltból. Na hát, ezt egy halott tisztfejéről húzhatta le? Nem, ezt egy utcalány ágyalról húztam ki a faluban. Szükség esetére ott tartotta lenn. Csak épp a hegyes végével lefelé beledöfve a padlóba. Helyes kis tuska volt, tessék? Azért magának tulajdonképpen nagyon színes élete volt, ha úgy vesszük. Történt magával ez az. Ez az. Bizony, ez így van. Egyszer együtt éltem egy nővel, még az alkoholista időszakomban, tudja, kemény meccseink voltak szegénnyel. Örökké zajosan veszekedtünk, mikor hajnalban végre hazakeveredtem. A hálószobában dülöngélve próbáltam levetkőzni, amitől ő fölébredt. Nem lep meg. Józanon is nagy zajcsap. Igen. Szóval az egyik ivó cimborám, Harry, egyszer csak azt mondja nekem, hogy miért nem veszed le a ruháidat, mielőtt felmész a lépcsőn. A csizmádat is húz le, és akkor nincs más dolgod, mint csendben bekúszni az ágyba, úgyhogy egy este, miután búcsút vettem Harrytől, akivel rendesen betintáztunk, mondhatni, tökéletesen elásztunk, gondoltam, most kipróbálom. Szóval szépen levetkőztem a ruhák a karomon, a csizmák a kezemben, és csendben felcsettenkedtem a lépcsőn. Mikor felértem, észrevettem, hogy egy metróállomáson vagyok. Hát őszintén remélem, itt ilyesmi nem fog megesni magával. Csizár dolog, hisz földszintes a ház. Azon kívül a vonat se itt megy keresztül. Ja, minden ide ideg volt a budiba ma este. Még egy lakájról is lefagyasztaná a részgombokat. Jó lesz, ha vigyázz, nehogy odafagyjon az üléshez. Igen, tudom. Sajnos tényleg hideg van. Úgyhogy hallgasson ide. Éppen ezért, de csak is kizárólag ezért közös ágyban fogunk aludni. De mielőtt beleélné magát, kettőnk közé betettem egy vánkost. Szóval hármasban fogunk aludni. Azon kívül ragaszkodom hozzá, hogy vegyem fel valamit az ágyba. Nos, nekem két hálóingem van, mind a kettő a földig ér, és igen, terjedelmes. Terjedelmes? Igen, maga felveszi az egyiket, én meg a másikat. Két koedukált hálóing. Már megbocsásson, de ezt nem vettem fel. Szörnyen nevetségesen festenék benne. Hogyan, ki fogja látni? Először is például maga. Na nézze, vagy felveszi a hálóinget, vagy megy vissza a földre. Gyerünk kifele. Vegye fel, amíg én átöltözöm. Na, jól van, de aztán ne leselkedjen. Na,
Hét. Egyszerűen röhely, hogy nézek ki. Lássa be, hogy ez nem nekem való. Úgy el van szabva, olyan szűk, hogy egy szemhúnyát is sem bírnék benne aludni. Hát ez nem tényleg igaza van. Én sem bírnék aludni a rőgéstől. Tudtam, hogy ki fog nevetni. Jól van, menjen. És vegye vissza az ingét. De ne felejts el, ne használja ki a helyzetet. Ja, de... Menjen, menjen. Ez hamar ment. Gyerünk gyorsan az ágyba. Majd én eloltom a lámpát. Hosszú volt ez a mai nap. Tudja, meg akartam magának mondani, hogy azt a betört ablakot igazán szépen üvegezte be. Pedig a testközeli munkához nem is ér. Ha a testközelibe engedne, megmutatnám, mit tudok. Clarence, most már elég. Nem vette észre, hogy csak egy ing van köztem és a becstelenség közt? Ó, nem szabad forró vízbe mosni. Nem szeretném, ha összemenne. Hát azt én se szeretném. Magyar hangok. Bodrogi Gyula, Hacser Józsa, Győri Ilona. Magyar szöveg Patarica Eszter, hangmérnök Láng Noémi. Rendezőasszisztens Szőnyi István, vágó Katona Edit. Gyártásvezető Csáki Vera. Szinkronrendező Hazai György. A szinkron a Magyar Televízió megbízásából a Magyar Szinkron és Videóvállalat műtermeiben készült. Fényképezte Keith Burton. Mike Stevens.